a móksa küldetéssel, és hát volt olyan is, amikor 12 000 regisztrált tagunk volt, de a 12 000 tag közül egyedül senki nem tudott ennyi embert összehozni. Tehát Kiskunhalas egy különleges hely, meg az Anikó is egy különleges ember. Nem tudom, hogy csinálta, de az a lényeg, hogy itt vagyunk. Nekem azt mondta az Anikó, hogy nem hallott itt senki sem a móksáról. Igaz ez? Ki hallott esetleg? Kérdezem úgy. Jó, azért egy páran csak vannak, nem baj, de ha nagy többség, akkor nem. No, ahogyan a Zanikó is említette, a móksacsepp az egy alkohol, desztillált vizet, C-vitamin, körömvirág, cickafalkvirág tinktúrát, és 86 virágnak a rezgését, az információját tartalmazó készítmény. És mielőtt rátérnék a cseppre, előbb én úgy mondanám, hogy én az elmúlt 10 évben azt figyeltem meg, hogy a betegség általában 5 oka. Tehát a betegségeknek az én véleményem szerint lehet, hogy nem így van, de 5 oka van, vagy lehetséges. Az egyik ok az én véleményem szerint az, amikor egy nagyon hosszan elhúzódó stressz helyzetben vagyunk. Akár évekig, vagy akár 1-2 évtizedig is. És mint egy pohárban, hogy gyűlik a víz cseppenként, még fér bele, de aztán egyszer csak eljön az utolsó csepp, és akkor már nem fér több bele, és megbetegszünk, vagy megbetegedhetünk. Igen? Jói? Tehát, mert nekem egy kicsit visszhangzik, de ott hátul jól hallják. Igen. Oké. No, tehát hosszan elhúzódó stressz helyzet. A második az, amikor egy hirtelen, váratlan, óriási sok kér bennünket, amire nem tudjuk a megoldást. És ráadásul nincs is kivel megbeszélni. Merre álljak? Mert itt a nagyfiam itt közben a kamera mögül, igen, a kamera mögül itt vágja az arcokat. Bele, jó. Aha. Nem baj, ha nem lesz olyan jó minőség, az sem baj. A kamera jól hallja. Tessék mondani nyugodtan. No, tehát a hirtelen váratlan sok, ezt egy Dr. Hammer, úgy hívják az orvost, most Norvégiában él, tudományosan is be tudta bizonyítani. Tehát mondjuk, ha valaki ott találja a férjét az ágyba, egy 10 éven fiatalabb hölgyel, vagy egy férfi, ő tartja el a családot, és hirtelen kidobják a munkahelyéről, akkor CT-vel ki lehet mutatni, hogy az agyának melyik területén lesznek ilyen... Azzal a mikrofonnal nem lehetne megpróbálni? Próbáljuk meg? Tehát, hogyha így tetszik belemondani, és nem így, hanem így, akkor jobban hangnak a vételek. Ennyit kérek, jó? Így nem találja el. Így meg bele tetszik beszélni a mikrofonba. És az alatt is a Róta énekelt így, mi meg így beszélünk bele. Tessék elénekelni. Igen, hát jó, de bele kell beszélni. Jó? Na, 1-2. Talán menni fog. No, tehát ki lehet mutatni az agyból a koncentrikus köröket CT felvétellel. Attól függően, hogy kit milyen sok ér. A Hammer doktor azt mondja, hogy 40 óra terápiás beszélgetéssel kivétel nélkül
minden igen komoly daganatos beteg, vagy valamilyen szívproblémával, komoly szívproblémával megáldott beteg szinte 98%-os mértékben meggyógyul. Tehát, ha ebből az estéből csak ezt az egyet jegyzik meg, vagy jegyzitek meg, most tegeződjünk, és majd utána újból magázódunk, jó? Tehát, ha ebből az estéből csak ezt az egyetlen egy mondatot jegyzitek meg, hogyha valamilyen hirtelen, váratlan, sok ér benneteket, akkor nem szégyelni kell, nem tabu téma, hanem keresni kell egy barátot, vagy egy barátnőt, vagy egy új germán medicina terapeutát, és meg kell vele osztani. Mert nincsen olyan helyzet, amire ne lehetne megoldást találni. De egy ilyen helyzetben nagyon nehéz egyedül. Ha van valakivel megosztani, akkor az már félsiker a gyógyulás felé. Tehát ez a második okok. A harmadik a fizikai hatások. Valaki megfázik, megmérgezi magát. Hát mondjuk ez a mérgezésen olyan nagyon ritka, mert hát a vizeink is szennyezettek, az élelmiszereink is tele vannak gyógyítóval, vegyszermaradványokkal, tehát a fizikai behatás is egy fontos behatás. A negyedik, az pedig a több generáción áthúzódó negatív minta. Erre mondok egy példát, hogy hát én nagyon sokáig homeopátiával foglalkoztam, meg most is, és már én is magam is rájöttem, de Magyarországon a Bóna tanár úr, és külföldiek is már egyre többen rájönnek, hogy mi emberek úgy működünk, hogy nem csak azokat az élményeket szedjük össze, ami a mi életünkben velünk megtörténik, hanem még a nagypapa, a nagymama, anyuka, apuka megoldatlan problémái is szintén hatással vannak ránk. Erre mondok egy homeopátiás történetet. A Bóna tanár úrhoz ment egy 45 éves férfi, akinek találtak egy nagyon nagy fültőmirigy daganatot. És nagyon egészségesen élt a férfi, nem volt se fizikai behatás, nem volt hirtelen váratlan sok, nem volt neki hosszan elhúzódó, évtizedig elhúzódó, megoldhatatlan stressz helyzet, anyagi nehézség, vagy munkahelyi, vagy párkapcsolati probléma, de mégis volt egy nagyon nagy fültőmirigy daganata. És hát a hagyományos módszerrel elő volt írva a műtétre, és azért kereste föl a homeopata gyógyítót, hogy a műtétnek, meg a kemoterápiának a mellékhatásait homeopátiás készítménnyel egy kicsit szeretné csökkenteni. És a Bóna tanár úr nagyon jól tud előadni, de még jobban tud figyelni és kérdezni. És elmondta neki ezt a beteg, és kérdezte őt az életéről. Mondta az úr, hogy ő vele minden rendben van. És az édesapjával mi a helyzet? Mondta, hogy az édesapja orvos, aránylag nem tud róla olyan sok dolgot elmondani, ha csak azt nem, hogy a jobb szemére nem jól lát, szinte majdnem vak. Kérdezte tovább a tanár úr, és a nagyapjával mi a helyzet? Hát a nagyapám is 80-valahány éves koráig aránylag jól elélt, egyetlen egy probléma volt vele, hogy a jobb fülére teljesen megsüketült. És hát mit tud még elmondani a nagyapjáról? Hát, hogy a háborúban fölrobban mellette egy bomba, és ettől ő annyira, hát a süketség is onnan ered, meg ő ettől annyira megijedt, hogy hát nem is lehetett otthon a családban erről beszélni. Ez tabu téma volt. És ezt mi, akik már régóta foglalkozunk homeopátiával, információs terápiával, itt nagyon szépen látszik a minta, a több generáción áthúzódó minta, hogy a nagypapát érte a háborúban egy nagyon-nagyon nagy sok, ez végül is
továbbadta a fiának. A fiának ugye a szemével lett problémája, szintén hasonló területen, és mivel ő orvos volt, ezért már az ő fiára még jobban tudott figyelni, mert utána elmondta a beteg, hogy még kifejezetten mindig hordta vizsgálatokra és kontrollokra is az édesapja, hogy nehogy valami egészségügyi probléma föllépjen, és mégis 45 éves korára, mivel ez a több generáción áthúzódó negatív szellemi minta nem lett feloldva, nem lett kitisztítva, megszüntetve, ezért lett egy nagy fültőmirigy daganata a harmadik generációban is a fiúnak. Tehát a betegségek negyedik oka, én azt mondom, nem csak ebből az egy esetből 100 számra lehet ilyen eseteket találni, az, amikor mi a saját életünkben jól élünk, de a felmenők által felhalmozott sokkok, rossz élmények nincsenek hatástalanítva, nincsenek kitisztítva. És az ötödik ok, az pedig szerintem sorsszerű. Tehát ahhoz, hogy működni tudjunk, hogy élni tudjunk, nyilván, hogy nem mi vagyunk a főnökök, nem mi vagyunk a karmesterek, hiszen az én testemben is most, ahogy így beszélek, ebben a pillanatban legalább milliárdnyi folyamat megy végbe, ahhoz, hogy egyáltalán itt egyben legyek, meg tudjak szólalni, és ezt nem én intézem. Van fölöttünk a Teremtő, aki az én testemet is, a tiéteket is, és hát az egész bolygó, meg az egész univerzum rendszerét igazgatja. És hogy ez mennyire így van, ez abból is látszik, hogy amikor alszunk, akkor is működünk, akkor is életben maradunk. Pedig hát azt mondjuk, hogy akkor nem vagyunk tudatunkban. Tehát az ötödik ok, az pedig sorszerű. Ha valakinek mondjuk az a sorsa, az a karmája, hogy akár fiatalon is, ha el kell távozni erről a szép bolygóról, akkor nem tudunk mit csinálni. De az ötödik okon kívül az első négyet, hogyha erre figyelünk, akkor saját magunk is nagyon-nagyon szépen tudjuk befolyásolni.